Nos üdv, én Tibi vagyok, és ebben a mai videóban ismét Minecraftozni fogok. Pár dologgal haladtam, mint például szaporítottam a csirkéket, és csináltam egy ilyet. Ez olyan, hogy így AFK, és így állok, és akkor növekednek a csirkék meg a búza. És hát ide átraktam a bambuszfarmot, de itt majd el fogom tüntetni. Erről, mert itt mindig a korláton kívül ráestek a bambuszok, hát itt meg máshogyan nem tudom megoldani. Igen, ezt most nem aratom le. És hát összeszedtem annak a segítségével pár bambuszt, meg még itt is van egy pár. Szóval, hát ez a házamhoz majd nagyon jól fog jönni. De most elmegyek, és amit az előző részben ott láttunk, vagy lehet, hogy kivágtam, nem tudom, amit az előző részben ott láttunk, ott kéne pár blokk, azt kifosztom, azt a village, nem village, hanem ilyen, azok a azt a village tornyot, vagy nem tudom mi annak a neve. Nagy kihívás, igazából nem nagy szám bevenni oda, mert csak körülöttük van. Viszont, tehát, hogy oda megyek, fölfutok, most oké, meglőnek, most mi van akkor? Így, jaj. Ajaj! Na igen, hát ezt befalazom így, ezt elviszem a cuccokat, na igen, ezért, hogy már jártam. Igen, egy ilyet, ezek még mindig nem tudom, hogy másra jók-e, így, ennyi volt. Kecske, tülök, kutatás. Most följebb veszem a hangerőt. Nem tudom, hallatszott-e. Időjárás zene. Ez zenének minősül? Na, szóval ilyen hangja van. Hát vizet nem hoztam, az a baj. Mert most itt lehet tudnák klatcsolni. Szóval... hát csak utcu neki, aztán kész. Ennyi most. Mi van itt? Sok minden nincs. Így. Egyet nem öltem meg. Igen, ez volt az első, amit akartam csinálni. A második az az, hogy lemenni a bányába, mert így hogy hívják, voltam, így ástam a bányát, csak egyet engedjetek meg. Így. És akkor lemegyünk. Hát itt megcsináltam ilyen lépcsővel, hogy fölfele is nem kelljen ugrálnom, és a mínusz szintek alá mentem, mínuszos szintek alá, és találtam pár gyémántot is, és lávát is, szóval lesz ilyen enchantment table-ünk, ja, de kéne vas cucc. Aludni tök felesleges, mert amúgy se termődnek mobok, meg lent se fognak, mert hát békés. Szóval vas. Így. Először csináltam vascsákányt, ahogy látom. Szóval itt van láva, de nem csak ennyi. Szóval még van több. És ott van egy darab
Ezért, de hát nem csak egy darab van, nem csak egyet találtam. Hoppá, nincs. Szóval itt is van még láva. Itt is találtam még diamondokat. Így. És látjátok, ott is van, és itt van egy nagy lávató, ami nagyon jó lesz, de oda fel akarok menni. Nagyjából. Így. És ott is van lent, ha jól tudom, ha jól láttam. Így. Nagyon szépen ugrálok így a láva közelébe. Így. Jó. Nem tudom, az a baj, hogy itt van a láva, vagy nincs. Talán nincs. Jó. Oké. 11 darab gyémánt. Nem is rossz, nem is rossz. De nem is jó. De nem is rossz. Menjünk ott át. Így. És szerintem csinálok egy gyémántsákányt, és fogok hozni fölfelé egy ilyen 15-20 darab obszidiánt. Úgyhogy, ja, itt visszajövök. Na, itt is vagyok, és már csak le kell mennem. Így. Szerintem én valahol itt így ások. Na, közben fel is jöttem, és ki is világosodott. 12-t szedtem, mert az elég a kapuhoz. Úgyhogy szerintem ide építem is. Na, kész is van. És kéne egy flint and steel. A flint az már megvan. A steel az meg itt van. És akkor gyújtsuk is meg. De hát most átmegyek majd, de még nem fogok úgymond semmit se csinálni. Jó. Hát ez a konkrétan a legrosszabb bajom. Amit még konkrétan utálok is. Na jó. Szerintem menjünk vissza, ez még nem nekünk való hely. Amit el akartam kezdeni, csak ezek a dolgok így félbeszakítottak, az az, hogy a házat ezt így megcsinálni. Most már nem kell hang. Így. Házat megcsinálni, de a vízen akarom megcsinálni.
Ezt most mindjárt elmondom. Szóval, hogy a háznak először ide akartam, mert ez eléggé a sarkában van, és nem akartam a közepére konkrétan a szigetnek, mert ez azért elég kicsi sziget. Mindjárt tele van, úgyhogy igazából még építeni se építettem semmit, úgymond. Ezért akarom a vízre ilyen kis, nem bárkát, hanem ilyen halász házat talán. És ezért szedtem ilyen elképesztő mennyiségű bambuszt, hogy ebből csináljuk meg. Átkraftoltam az összeset, ennyiből, meg ennyiből, konkrétan ennyi jött ki, ennyi fa, bambusz, fa, tönk, cucc, bambuszblokk, oké. És azt akarom, hogy egy ilyen kis mini hidat ide, és utána pedig a ház. Na most, azt úgy kéne, hogy ezt itt lebontom, és így egy ilyen nagyjából eddig. Na ezt most mindjárt megcsinálom, és akkor utána jövök. Miben nagyon-nagyon félek. Ez megvan. És 1, 2, 3, 4. És még az lesz a terv, hogy ezeket az oszlopokat, csak valamivel is kéne, ezeket az oszlopokat így teljesen lefelé, így lehántjuk, és akkor ilyen kiszáradt fa kinézetet adnak. Itt ezeket nem, meg talán ez se, de amúgy ez jobban néz ki. Így. És igen, az megvan. Így. És szerintem ebbe a részben eddig jutottam. Hogyha tetszett, akkor iratkozzatok fel, ha nem, akkor meg dobjatok egy lájkot. És ja, találkozunk a következő videóban. Csá!